Boltba mentem. Ma reggel elmentem a boltba. Vettem kenyeret, tejet és sajtot. Az eladó kedves volt. Ezután hazamentem, és megreggeliztem. Aztán egy kicsit pihentem. Majd kimentem a parkba. Sütött a nap, jó idő volt. Láttam kutyákat, gyerekeket. Sok mosolygó embert. Leültem egy padra és néztem a fákat. Jó napom volt, boldog vagyok.